Üdvözlök mindenkit, ez itt már megint a Silverfish Kft. Én Roli vagyok, és itt van velem Michel00. Sziasztok! És a mai részben folytatjuk a bujócskát. És a bujók nyertek. Csak így mellékesen mondta. Jó, és csatlakoztam véletlenül valamelyik arénához. És még be? Nem tudom. Király. Mindegy, valamelyikbe. Micsoda? Szerintem a 3-asba. Na mindegy. Én meg az 1-esben mondtam. Na nem baj. És mi vagy? Hát, még el se indult. Na, én meghaltam. Tök van a fejem, és nem látok. Én meg meghaltam. Ügyes vagy. Yeah, menjünk vadászni! Yeah! Mindent végigütök, ez a cobblestone nekem gyanús. Nekem itt minden gyanús. Senkiben sem bízhatsz. Ezt tanuld meg, Michel. Majdnem az eredeti nevedet mondtam, de nem. Nem. Csak a saját nevemet mondom el. Roli. Döm, döm, döm. Dum. Ezek itt nekem nagyon gyanúsak. Na jó, mondjuk itt nekem minden gyanús, mert hogy olyan szarul van berendezve az a ház. Na mindegy. Lehet, hogy valamelyik a tetőn bujkál. Dö. Ha összefogtunk és elkezdtünk ölni egy keresőt, és meghalt. Ez gyönyörű. Na, ilyen a csapatszellem. Ott egy könyves póc! Édelem meg! Édelem meg! Megöltem. Megölted a könyves paucot. Igen, van Bogyó Fightert. Bogyó Fighter. Igen, az a neve, hogy... Jesus. Miért is, amit múltkor láttam, az volt a neve a gyereknek, hogy Fosos Kifli. És mondd meg nekem, hogy nem undorítóan perverz. Fosos Kifli. Fosos. Mi lesz a következő? Szaros zsemle? Hát, ki tudja. Itt van valami hülye felhasználó név gyökér. Emiatt a rohadt faág miatt nem tudok föllaggolni. Na, most föl tudtam laggolni. Yay! Azt így kell csinálni. Yeah! És sokkal jobban csinálom. Tudom. Re- Búvó helyen van. Jaj, de jó. Remélem, hogy mém lesz belőle. Ez tök jó lenne, hogyha mém lenne belőle, hogy yeah! Áú, ez fájt. A fülemnek persze. Micsoda? Mit csináltam? Hát, hogy így... Bocsika. Egy bújó maradt. Úristen, úristen, jaj. A keresők nyertek. Yeah! Kilépek. Oh. Izzadásgátló. Elnézést, csak mit mondtam, hülye vagyok. Csak egy kicsit. Nagyon Csak egy kicsit. icipicit. Egy pöppet. Igen, egy pöppet. Egy pöppet. Aj, de unalmas ez a videó, már én is unatkozom. Én meg szaladgálok össze-vissza, úgyhogy... Ja, azt mondjuk én is csinálom. Ott egy... Te, ez itt kinek a feje? És ez itt meg, ez itt kinek? Na várjál, valaki rám írt. Egy rövid vágás. Hát srácok, van egy rossz hírem. Ez a videó ennyi lett volna mára. Ne haragudjatok, hogy ilyen rövid volt, de már mi is nagyon unjuk ezt a bujócskát.
nem terveztük, hogy ilyen unalmas lesz, és ennyit kell várni egy arénára. Szóval köszönjük a figyelmet, és azt, hogy és kérlek értsétek meg, hogy egyszerűen nem. És nekem is olyan skinem volt, mint annak a gyereknek, aki lelépett. Na mindegy. Köszönjük a megtekintést az én nevemben is, Michel nevében is. Ó, pont itt áll előttem. De jó. Na, nekem is ilyen skinem volt. Te mocsok skinlopó. Hát, srácok, ennyi volt már az a videó. Sziasztok. És iratkozzatok. Bazd meg! Iratkozzatok föl.